Figyelem! A videó egyes jelenetei és témái felkavaróak lehetnek fiatalabb és vagy gyengébb idegzetű nézők számára. Így főleg 10 éven aluliaknak nem ajánlott. Bonsoir, Madame Hamel. Professeur Hamel. Bonsoir, Professeur Hamel. Jó estét, René professzor. René, hát te még ébren vagy. Tudod, hogy sosem alszom. Szóval van egy új kapásunk? Vess rá egy pillantást. Ez egy gyerek. Van ezzel valami probléma? Tudod, hogy nem szeretem, ha gyerekeken kísérletezünk. Van bármi különbség? Az is volt egyszer gyerek, aki a te szüleiddel végzett. Ne feledkezz meg a célunkról, és hogy milyen lényekkel is állunk szemben. Ezek vadállatok, René. Nem olyanok, mint mi. Bármennyire próbálják is ezt elhitetni. Főleg önmagukkal. Nyugi, René. Itt biztonságban vagy. Eleget láttam. Mi ez a felszerelés? Ti kémek vagytok? Nem. Mint kiderült, az nem megy nekünk. Ezt nem igazán értem, de Katie hol van? Nem tudom, hogy mondjuk el. Nem is tudjuk pontosan, mi történt. Rachel, kérlek, nyugodj meg. Ezt nem bírom. Taylor, mi történt? Katie-t elkapták. Mi? De hát kik? És miért? Nézd, ne haragudj, nem voltunk túl őszinték veled. Nem biztos, hogy jó ötlet, hogy elmondom, de Katie egy... Hát az meg ki lehet ilyen későn. Tudják, hogy itt vagyunk. El fognak kapni minket is. Rachel, az lehetetlen. Le fognak csukni, vagy rosszabb. Elárulná végre valaki, hogy mi folyik itt? Arra én is kíváncsi lennék. Stella? Személyesen? Stella? Szóval ő Katie húga? Nagyon örülök, hogy megismerhetlek. Te csengettél? Ja, sejtettem, hogy be fogtok tojni, szóval inkább egy ablakot használtam. Stella, mit keresel itt? Nem csak Katie kapott üzenetet az apánktól. Én is kaptam, csak nem érdekelt. De hát ha tudtad, akkor meg miért nem csináltál semmit? Nem volt kedvem apámat kihúzni a slamasztikából. Meg amúgy is bűzött ez az egész. De hát Katie-t ismerve, nem csoda, hogy bedölt neki. Azt akarod mondani, hogy átverték őt? Nem biztos, de nagy a valószínűsége. Gondoltam, követlek benneteket, de úgy látszik, elkéstem. Elkapták őt, igaz? Most mit fognak vele csinálni? Hát én tudjam én. Elég lazán kezeled ahhoz képest, hogy a nővéredről van szó. Ugyan már erős nővérem van, kibírja. Meg hát ezért is vagyok itt, hogy segítsek. Nincs kedvem anyám bömbölését hallgatni. De akkor most mit csináljunk? Én még mindig nem tudom, mi folyik itt. Kik verték át és kapták el Katie-t? Mik ezek a kémfelszerelések? Mit keres itt Katie húga? Csórikám, de el vagy veszve. Nem tudja mi? Na jó, te szerencsétlen, elmondom neked dióhéjban. Én és a nővérem kannibálok vagyunk. Nos? Ez nagyon menő. Azt hittem, nem létezik a tökéletes nő, de Katie mindig rácáfol. Oké, azt hiszem, örülünk, hogy nem vagy kiakadva. És ti ezt végig tudtátok? De ha elkapták, akkor azonnal meg kell őt menteni. Én is segítek. Mit kell csinálni? Tetszik a lelkesedésed? Akkor jól figyeljetek, mert van egy tervem. René! Peter, most nem érek rá. Igen, tudom, bocsánat, gyors leszek. De mindenképp tudnod kell, hogy nem érdemled meg azt, hogy a főprofesszor bánik veled. Te egy nagyon tehetséges kutató vagy. Talán a legjobb közöttünk. És tudom, hogy bátor is vagy. És biztos vagyok benne, hogy a főprofesszor is összetojná magát, ha szemtől szembe találkozna egy kannibállal. Aranyos vagy, Peter, de mindketten tudjuk, hogy ez nem igaz. De köszönöm. Igazán szóra se érdemes. Figyelj, holnap este szabad vagyok. Na, itt is a lehetőség, hogy bizonyítsak. Veled megyek. Nem, Peter, neked más dolgod van. Menj vissza a helyedre. Ezt majd én elintézem. Rendben, sok szerencsét, menni fog.
Peter, te buta! Ti holdiak egy szánalmas és hazudozó népség vagytok. Milyen ironikus, hogy pont a csapat vezetője hátráltatja a csapat munkáját, és ezzel a vesztébe kergeti azokat. Igazad van, Varu. Nem érdemlem meg, hogy tovább bízzatok bennem. És nem is várom el. De nem bántam meg, amit tettem. Egyszerűen nem voltam rá képes, hogy a saját gyerekeid áldozd fel a célunk érdekében. Ezt magyaráz csak az elvitt Koránnak. Vagy a fiaimnak ott. Vagy Aprilnek. Valóban. Ezt egyikünk se akarta. De mi hajlandóak voltunk kockáztatni, hogy egy jobb jövőt tudjunk nekik teremteni. Ez volt a terv, amit te találtál ki. Felvetettem a változtatás ötletét. Megmondtam, hogy nem kell jöjjenek. És mivel mi aljas módon hoztuk a sajátjainkat, te eltitkoltad a tiédet. Ezzel mindannyiunkat veszélybe sodortad. Aztán végül a saját gyerekeid is. Szánalmas vezető és egy szánalmas apa vagy. Varu, elég. Hogy lenne már elég? Ez a nyomorék a halálba küldött mindannyiunkat! Mi ez a felfordulás? Most pedig mehetsz a lányod és Koren után. Ne legyél elkeseredve. Ha jól látom, egy igazi angyal visz a túlvilágra. Azt ajánlom, vigyétek előtt és vegyétek kezelésbe. Vagy én végzek vele itt és most. Ti tényleg vadállatok vagytok. Jelenleg nincs szükségünk új alanyra, ugyanakkor azt sem szeretném, hogy elveszítsünk egyet. Szóval legyen. Majd én magam veszem kezelésbe. Ihaj, nem úgy! Férfiak. Vous m'entretriez aussi, madame professeur. Je vais t'arracher les yeux, espèce de connard! Oh, calme femme. Hozzátok a sérültet. Ezt meg itt majd a főprofesszorra bízom. La jonction va la paralyser pendant quelques heures. Merci. Est-ce sûr de vouloir être seul avec lui? Oui, merci. Tu peux y aller. Nous allons à côté de la porte, madame. Úgy érzem, valakinek nagyon bizonyítani akar. Nem vagyok kíváncsi egy magadfajta véleményére. Hol van a lányom? Ahhoz önnek nincs köze. De annyit elég tudnia, hogy jó kezekben. De ugye jól van. Ne kérdezősködjön annyit. Hozzákapcsolom a számítógéphez. Hát nem túl kényelmes. Nem is arra van, hogy kényelmes legyen. Akkor lássuk az adataidat. Te vagy 14-19-es alany. Van nevem is. Helios. Helios, az nem a napisten? De hát te holdi vagy. Hát igen. A szüleim békét akartak a két törzs között, és gondolták, hogy ha elnevezik a gyermeküket a napistenként, akkor azzal sikerült tenniük egy lépést, de a tervük visszafelé sült el. És ez később az életükbe is került. Csoda, hogy életben maradtam, de hiába neveztek át, titokban megtartottam az igazi nevem. Ti kannibálok még a saját fajtátokat is képesek vagytok hidegvérrel kiirtani. Ugyan, ehhez nem kell kannibálnak lenni. Hogyha most azt próbálod elérni, hogy megsajnáljalak, akkor az nem fog működni. Hiába próbáljátok elhitetni másokkal és magatokkal, hogy normálisak vagytok. Nagyon jól ismerem a fajtátokat. Ha nem léteznétek, a szüleim talán még mindig... Sajnálom. Nincs szükségem a sajnálatodra. De te is jól tudod, hogy ha megvadulunk, akkor nem tudjuk kontrollálni a döntéseinket. És mi pont ezen dolgozunk, hogy majd mi tudjunk irányítani benneteket. Szóval nem ártatok többé senkinek. Hiszen végig ez volt a terv. A magadfajták miatt vagyunk ilyenek. Miattatok vagyunk vadak. Te nagyon el vagy tévedve. Isten tudja, hogy ti miért vagytok ilyenek, de mi? Azért vagyunk, hogy ezt kijavítsuk. Felesleges hazudnod. Nagyon jól tudjuk az igazságot. Ha valóban úgy lenne, hogy te mondod, akkor én erről tudnék. A főprofesszor után én vagyok a legfontosabb személy ebben az intézményben. Előttem nincsenek titkok. Így már értem. Neked fogalmad sincs semmiről. Annyira elvakít téged a gyűlölet és a bizonyítási vágy, hogy észre sem veszed az igazságot. Ebből elég legyen. Az agyam működését nézed, nem? Hát akkor nézd meg, hogy hazudok-e.
Ne próbáld meghúzni az időt. Ha nekem nem hiszel, a válasz itt van az épületben. A keleti szárnyban, a 2. emeleten van egy rejtett ajtó, ami mögött mindent megtalálsz. Ha valóban olyan fontos személy vagy, akkor könnyedén be tudsz jutni. Rendben, akkor... Még egy? Lehetséges, hogy... Ne. Il faut y aller, vite! Mi? Hogy, tehát le volt bénítva? Hát bizsereg is még mindenem. Ne gyere közelebb! Meg kell védenem a lányomat. Vigyázzon magára. Felébe ezzel a bénítóval. Stella. Gyönyörű vagy. Jól van, semmi baj, én vagyok az. Apa. Felismersz, nem igaz? Szakasztott édesanyád vagy. Nem kéne, hogy itt legyetek, de mindent megteszek, hogy megvédjelek benneteket. Lehet talán hazajutunk, és mindent be tudunk pótolni. Hány alkalommal alakultál át? Ne. Zet! Ne! Semmi baj, Pröcsök. Apa itt van. Apa? Nem lesz semmi baj. Je te l'ai dit. J'ai besoin de vivants. Je suis désolé, chef. Amenez la fille à la salle d'examen. Et l'homme à l'infirmerie. Oui. Pourquoi l'un des subjectifs était-il libre? Hát persze. Meg tudom magyarázni, ne véld. Dupont főprofesszor. Főprofesszor, nézd, én sajnálom. Jobb, ha tudod, ha más tette volna, rögtön kiraknám innen. Az a szerencsét, hogy szükségünk van a tudásodra. Szóval örülnék neki, ha többet nem okoznál csalódást. Úgy lesz, Dupont főprofesszor. René. Peter, most hagyj! Az ott Katie apja volt? Még terve vagyunk, de nincs sok időnk. Menjünk. Jól van. Mindenki készen áll? Sosem álltam még ilyen készen. János? Meg vagyok, uram. Csak egy kérdés. Honnan is vannak ezek a ruhák? Találtam. Hát persze. Vegyük át újból a tervet. Ti éppen tanoncok vagytok, akik a tanárukkal vannak itt. Én pár percen belül megvadulok, és elterelem a figyelmüket, amíg ti beosontok. Amúgy van egy rejtett ajtó valahol, nem akarunk inkább ott menni? Jó lesz a főbejárat is. Megvan a füzet, ugye, Rachel? Rachel. Részletkérdés, füzet? Itt van. Jó. Katie jegyzetei majd segítenek nektek eligazodni. Elsősorban keressétek meg az ellenszert. Aztán választátok azt a tervet, ami akkor jónak tűnik. Keresetek meg minket és adjátok be nekünk, vagy adjátok be annyi kannibálnak, amennyinek csak tudjátok itt, vagy meneküljetek. És keressetek segítséget. Csak legyen nálatok az ellenszer. Nem éppen a legösszeszedettebb terv. Katie nélkül nem megyünk sehova. Azért engem se hagyjatok itt. Na jó, készen álltok? Remek, akkor fedezékbe. Gyerünk. Kezdődjön hát a buli. Srácok, meg tudnánk állni egy kicsit? Rachel, vagy már kétszer megálltunk. De
bírom. Úgy érzem, hogy itt fogok elájulni. Rachel, nyugodj meg. Mély levegő, és kifúj. Még egyszer. Mély levegő. Várj meg, ne ilyen gyorsan. Lányok. Ó, jaj. Por quoi portez-vous des masques? Sorry, we don't speak croissant. Virus. Pourquoi ne portez-vous pas de masque? J'ai mes raisons. Excusez-moi. Mi oda tudsz te croissontul? Nos, mielőtt Párizsba jöttünk volna, gondoltam, tartok egy gyors talpalót. Illik egy kicsit megtanulni ennek az országnak a nyelvén, ahova mész. Legalább az alapokat. Egy kis nyelvtudás mindig jól jön. Neked meg elment az eszed, mondtad volna neki, hogy nem tudsz croissontul. Tudod te, milyen sértődékenyek a franciák, ha a nyelvükről van szó? De gyorsan összeszedted magad. Nem, még mindig ideges vagyok, szóval keresni kéne egy mosdót, vagy valami szimpatikus sarkot, ahol szépen előklendezhetem magam. Jó, de előtte nem ugorhatnánk el az ellenszerért. Nézem. Ha minden igaz, itt lesz a sarkon. Előre megyek. Azt hiszem, megtaláltam. Igen, a jegyzetek szerint is ennek kell lennie. Ahhoz képest milyen fontos dolgot őriznek itt, nem látok itt egy kamerát se. Vagy lehetséges, hogy ez is az átverés része volt? Az is lehet, hogy csak nem akarják rá felhívni a figyelmet. Lehet, hogy a dolgozók elől is titkolják. Azért érdemes lenne megnézni, mi van odabent, ha már más infónk nincs. De ez is kártya kéne. Na igen, azt nem tudom, honnan szerezzünk. Nem tudunk úgy karatézni, mint Katie. Menjünk oda az egyik dolgozóhoz, és kérjük tőle kölcsön, hogy bocs, amíget elvesztettük. Taylor, gondolkodj már komolyabban. Ezt elég vicces a te szádból hallani. Valamit mindenképp ki kéne találjunk, mert muszáj ide bejutnunk. Attól tartok, hogy ez nem lehetséges. Francba. Peter bácsi? Szabi! Peter bácsi! Mi a? Azt a mindenit, hogy megnőttél, amikor utoljára láttalak, ilyen pici voltál. Hát mit mondjak, férfiasodom. Hát tiszta apád vagy, az biztos. Szép estét, János, téged is elrángatott a gyerek. Jó önt újra látni, uram. Sebastian, esetleg megmagyaráznád, mi történik? Ó, igen, ő itt a nagybátyám. Tudjátok, akinek a lakásán megszálltunk. Ó, azt hiszem, örülök, hogy megismerhetjük. Nagyon köszönjük a szállást. Nagyon királyok állt a nappaliba. Ugye? Legjobb dolog a világon. Bár bevallom, a szomszédok annyira nem örültek neki. Várjunk csak, Peter bácsi, te mit keresel itt? Itt dolgozom, csak ez titok, szóval. Én viszont azt szeretném tudni, hogy ti mit kerestek itt, és mi közöttök van 8-16-os alanyhoz. 8-16-os alany? Igen, engem bíztak meg a megfigyelésével, hogy lenyomozzak róla mindent. Amikor megtaláltam a te és a barátnőid adatait, azokat rögtön eltüntettem a rendszerből, mert nem akartam, hogy belekeveredjetek. Gondoltam is magammal, hogy azt a mindenit, az unokaöcsém 3 nővel is ismerkedik. Jut eszembe, egyik esetleg nem a barátnőd? Nem, a barátnőmet ti kaptátok el. Még nem a barátnőd. Jó, de még lehet. Szóval 8-16-os, aki szemelted? Ő nem 8-16-os, hanem Katie. És igen, szeretem őt. Mi fene? Hogy tudtál beleszeretni egy kannibálba? Igazából nem tudtam róla, de most, hogy igen, így még jobban szeretem. És mindent megteszek, hogy megmentsem. Hát elég merész. Abban nem gondoltál bele, hogy kannibál gyerekeid lesznek? Olyan messze még nem gondolkodtunk, de ki tudja, lehet. Rátérnénk a fontosabb témára, kérlek. Ja, igen. Abba a szobába kéne bejussunk. Hát bevallom, az épület ezen részén még nem voltam, szóval ezt az ajtót nem ismerem. Sőt, nem is emlékszem, hogy láttam volna a rendszerbe. Mondtam, hogy még talán a dolgozók elől is titkolják. Be tudsz minket engedni a kártyáddal? Léci. Nem tudom, nem lenne szabad. Ó, kérlek, Peter bácsi. Nagyon szeretem őt. Oké, megpróbáltam, de... Bújjunk el. Hát te meg mit csinálsz itt, gyönyörűségem? Előttem nincsenek titkok. Mi? Az nem lehet. Lehetetlen. Ezzel a kártyával mindenhova be kéne jussak. Gyerünk már! Olyan gyönyörű, amikor dühös. Úgy tűnik, ez a szimpelés családi örökség. Ennek valamilyen hibának kell lennie. Ez lehet az egyetlen észszerű magyarázat. Úgy látszik, elég népszerű ez az ajtó. Nem, úgy látszik, nem René kártyájával van a baj. Ha ő nem tud ide bejutni, akkor csak egy kártya nyitja ezt az ajtót. A főprofesszor kártyája. Hát akkor az nehezebb lesz, mint gondoltuk. Talán meg tudom nektek szerezni, de szükségem lenne valamelyikőtök telefonjára. Nos objectifs seront bientôt prêts. Bon,
Préparez-vous à commencer le test. Neville. Úgy értem, főprofesszor. Van valami probléma a kártyámmal. Miért lenne probléma? Most jöttél be? És amúgy is miért nekem mondod? Van nekünk ehhez egy külön szakemberünk. Tudom, de kérdezni is akartam valamit. Van egy ajtó valahol a második emeleten, valamilyen nagyon elhagyatott részen. Be akartam menni, de a kártya nem engedett be, pedig azzal mindenhova be kéne jussak. Nem, René, nincs baj a kártyáddal. Abba a szobában nincs jogosultságod bemenni. És pontosan miért is nem? Mert talán nincsen hozzá közöd. Azért. De nem kell rágodnod rajta, úgy sincs ott semmi érdekes. Szóval kérlek, most hagyd. Tudni akarom, mi van odabent. Mint lehetséges főprofesszor jelölt, tudnom kell mindenről, ami ebben a laboratóriumban folyik. Sosem lesz belőled főprofesszor, René. Az apád nem így gondolta. Csak hogy neki már ebben nincs beleszólása. Úgy tűnik, egy kicsit a fejedbe szállt, hogy a családom befogadott téged. Szóval hadd mondjak neked valamit. Soha nem voltál igazi családtag, és nem is leszel. Ezt a laboratóriumot az én őseim alapították. Örülj neki, hogy egyáltalán hagyom, hogy itt maradj. Pedig köztünk szólva nem érdemelnéd meg. Hogy merészeled? Ez nem az, aminek látszik? Ez most komoly. Aprili. Legközelebb neveld meg a talpnyalódat. Peter. Valaki jön. Vigyázzatok magatokra. Peter bácsi. Szerintem el kéne bújnunk. De Peter bácsi? Szerintem elmentek. Szegény Peter bácsi. Azt hiszem, most kirúgtuk a munkahelyéről. Vissza! Mi az, Taylor? Chef? Oui. Les subjectifs sont sous le poids de se l'éveiller. Merci. Je serai là immédiatement. Hát ez nem sokan múlott. Ha jól értettem, valamilyen alanyokról beszéltek. Lehet kísérletezni fognak Stellán, vagy Katie-n, vagy mindkettőn. Akkor sietnünk kell. Akkor lássuk. Access granted. Sikerült. Siessünk. Le professeur principal déciderait de ce qui est fait de vous. Madame? Pouvez-vous nous laisser seul, s'il vous plaît? Volontiers. Peter, mi a fenét gondoltál? Én... Tudom, hogy jót akarsz nekem, de ez már sok. Van egyáltalán fogalmad róla, hogy mit fognak veled csinálni? Megpróbálom elintézni neked, hogy a főprofesszor ne bántson téged. Aztán többet vissza se gyere, és engem se keres. Nem akarom, hogy bármi bajod essen miattam. Szóval kérlek, ne beszéljünk többet. Ahogy te jónak látod. Viszont lenne egy kérésem. Nem te vagy az egyetlen, aki be akar jutni abba a szobába, hanem az unokaöcsém és a barátai is. Miről beszélsz? Személyesen ismerik az egyik alanyt, és ki akarják szabadítani. Miért nem szóltál hamarabb? Tudod, te mekkora veszélyben vannak? Épp ezért szeretnélek megkérni, hogy vigyázz rájuk. Tessék? Ha minden igaz, most vannak abban a szobában. Nem tudom, hogy mi van ott, de talán tudnak neked is segíteni. Szóval kérlek, te is segíts nekik. Innen átveszem, René. Nyugodtan elmehetsz. De előtte hol van a telefon? Nálam nincs. Átvizsgálhatsz nyugodtan. Rendben. Ígérd meg, hogy nem fogod őt bántani. Ne aggódj, nem csinálok vele semmit. Hogy lehetek biztos benne, hogy megbízhatok benned? Ne kérdőjelezd meg a szavam. Menj. Van egy ajánlatom a számodra, Peter professzor. Lenne egy kis feladatom a számodra. Ha teljesíted, visszakaphatod a munkád. Oké, hol kezdjük? Én lecsekkolom ezt a sort.
Akkor ez a miénk. Gyere, János. Találtam egy csomó érdekes papírt. Mi Jánossal találtunk egy csomó löttyöt. Nem tudom, hogy ezek az ellenszerek, de talán ezekből kiderül. Én is elég érdekes dolgokat találtam. Várjunk, itt egy csomó minden, amit nem is tudtunk kannibálokról vagy Katie-ről. Sőt, ezeket olvasva olyan, mintha... A kannibálok egy kísérlet eredményei. Várjunk, mi? Ez mit jelent? hogy Katie-ék és az őseik vadulása nem természetes eredetű, hanem szimplán egy csapat civilizált nagy kontinensről érkező tudós egy egész sziget tudatlan lakosságát használta fel egy kísérlethez. Szóval ezek a tudósok, akik azt mondják, hogy kutatják őket, igazából ők alkották meg őket? Pontosan. És ez azt is jelenti, hogy akármelyikünkből lehet kannibál. Tudom, mire gondolsz, Taylor, azonnal felejtsd el. De olyan menő lenne. Ja, persze, nagyon menő, Katie-ék is nagyon élvezik. Jó van már. De hogy lehetett erre engedélyük? A sziget lakói meg hogy nem tudtak róla? Nem emlékszel Katie meséjére? Mindent az istenekre fogtak. De miért? Miért akartak szörnyetegeket alkotni? Biztos van erre is válasz valahol. Nincs időnk mindent átnézni, rengeteg minden van itt. És nem tudjuk, hogy közben Katie-vel mi van. Igazad van, koncentráljunk az ellenszerre. Ezekkel az információkkal is kell kezdeni valamit, de hogy viszünk el ennyi mindent? 21. század, drága. Lefotózzuk. Tényleg, logikus. Azt hiszem, találtam valamit, uram. Mi van benne? Az ott az ellenszer. Megtaláltátok? Honnan tudod, hogy az az? Van róla ábrázolás, és pont így néz ki. Akkor minden megvan. Wow, megcsináltuk, amit egy csapat kémkannibálnak nem sikerült. Ezt azért Katie-nek ne hangoztasd. És akkor csak beadjuk Katie-nek vagy valakinek, és ennyi. Nem tudom, annyi mindent írnak, és egy olyan nyelven, amit nem is ismerek. Franciául? Nem, kémiaiul. Akkor ne húzzuk az olvasással az időt. De azért jó lenne pontosan tudni, hogy mit adunk be Katie-nek, nem? Majd meglátjuk. Nincs erre időnk, ráadásul ha 20-szor átolvasom ezt a szöveget, akkor sem fogom megérteni. De talán van itt valaki, aki tud nekünk segíteni. Katie apjának a társaira gondolsz? Igen, talán meg tudjuk őket keresni. És ha van köztük olyan, aki épségben megvan, akkor talán tud nekünk segíteni. Hát egy próbát megér. Jól van, ne húzzuk az időt, menjünk. Katie már vár ránk. Ha-ho, van ott bent valaki? Nem kell megijedni, Peter professzor küldött. Segíteni jöttem. Ha-ho. Szöt. Kezdődhet a kísérlet.